Sziasztok! Ti szoktatok medvehagymát gyűjteni? Nekem nagy kedvencem, és sokféleképpen szoktam elkészíteni. A medvehagymának ugyanis minden része ehető. Nem fontos erdőbe menni medvehagymáért, mivel kertben is könnyen termeszthető. A videóban elmondom majd, hogy mire kell odafigyelni a házi termesztésnél, hogy sok medvehagyma legyen majd. A friss, fiatal levelek finomak nyersen, szendvicsbe vagy salátákba. Az idősebb levelek pedig főzve, sütve. Nekem nagy kedvencem a medvehagymás tészta és a fermentált medvehagyma, melyet 2 hete készítettem és most kóstoltam meg. Hamarosan videó is készül róla. A hagymaszárak nagyon finom, édesek, a virágok is ehetők, és salátán gyönyörűen mutatnak. A magvak zsengén ehetőek, sőt még a hagymák is fogyaszthatóak, de a legtöbb országban tilos a hagymát felszedni, ha csak nem a saját kertedben van, vagy a tulajdonos engedélyét adja hozzá. A medvehagyma évelő növény, és leginkább a nedves, árnyékos erdőkben terem, ahol enyhén savas a talaj. Angliában például szinte minden patak mellett lehet szedni az árnyékosabb, erdősebb részeken. Magyarországon medvehagymában gazdag területek, Somogy, Baranya és Zala megye erdői, de szorványosan máshol is találkozhatunk vele az árnyékos, lombos erdőkben. Sok van a Mecsekben és Orfű környékén is. Fontos tudni, hogy Magyarországon lehet gyűjteni a medvehagymát az állami erdőkben, de csak azokban, melyek nem minősülnek természetvédelmi területnek. Egy ember egy nap legfeljebb 2 kilót szedhet le. Ügyelni kell arra, hogy a növény a következő évben is ki tudjon hajtani, virágozni és szaporodni, így egy-egy tőről ne szedjük le az összes levelet, így tud majd virágozni és elszórni a magjait. A medvehagymát óvatosan kell szedni, és csak akkor fogyaszd el, ha biztos vagy benne, hogy azt szeded le. Erdőkben soha ne szedd marokszámra a leveleket, hanem egyesével, mert könnyen belekeveredhet az őszi kikerics levele vagy a foltos kontyvirág levele. Mind a 2 növény mérgező. Ugyanígy ügyelni kell a gyöngyvirágra is, mely szintén mérgező. A medvehagymát, ha a szezon elején szeded, akkor nem nagy az esély arra, hogy gyöngyvirág kerüljön bele. A medvehagyma márciusban kezdi hozni a leveleit, a gyöngyvirág pedig áprilisban. A gyöngyvirág levelei párosan vagy 3-asan nőnek egy szárról, illetve a levélnyelek összenőttek. A levél tapintásra sokkal keményebb. Bal oldalon a medvehagymát láthatjátok, míg jobb oldalon a gyöngyvirág van. A gyöngyvirág levele mattabb színű, a fonákja viszont fényes. A levél erezete sokkal erőteljesebb, mint a medvehagymáé. A földből való kibújáskor is különbség van köztük. A gyöngyvirág levelei össze vannak csavarodva, míg a medvehagymának már kiskorában is szép levele van, ami fokozatosan nő nagyobbra. A legjellegzetesebb különbség azonban, hogy a medvehagymának jellegzetes hagyma illata van. A virágok is eltérőek, habár mindkettő fehér, a medvehagymának a szár csúcsán nőnek a virágjai, míg gyöngyvirág esetében a virágszáron vannak ilyen kis harangformájú virágok. A gyöngyvirágnak jellegzetes édes illata van. Szerintem a virágok teljesen másképp néznek ki. Én ültettem a kertemben medvehagymát, és magról is vetettem. Pár tanács a kerti termesztéshez. A medvehagymát magról nagyon nehéz szaporítani, ha bolti maggal próbálkozol. Érdemes saját magot szedned. Ahogy leszeded a magokat, érdemes azonnal elszórni őket, ugyanis nagyon gyorsan veszítenek a magok a csírázási képességükből. A csírázáshoz hidegre van szükség, így a télen a földben ezt meg is kapják. A magok nem biztos, hogy kikelnek következő évben, így olyan helyre vesd el, ahol nincsenek háborgatva. A medvehagyma talaját nedvesen kell tartani akkor is, ha már nem látható a növény. Nekem több helyen van a kertemben, és mindjárt mutatom is a különbséget. Ez a hagyma csak akkor kap vizet, mikor esik, így nagyon kicsit nőtt eddig csak a tő mérete, és új hagyma sem bújt ki, hiába szórta el a magját. Itt a másik részen ez a hagyma folyamatosan öntözve van, a hagymatő is nagyon szép, és a magokból rengeteg kis hagyma kezdett el kibújni, és még folyamatosan bújnak az újabb levelek. Ugye, ahogy említettem korábban, a medvehagyma természetben a nedves helyeket kedveli, így a kertben is ezt kell neki biztosítani. A folyamatos öntözéssel, a föld nedvesen tartásával ezt meg fogja kapni. A medvehagyma nem szereti a tűző napfényt, árnyékos, félárnyékos helyen érzi jól magát. A hagymáról amúgy jóval egyszerűbb szaporítani a növényt, ez biztosan megfogja, és amikor elvirágzott, akkor érdemes kicsit széjjelebb szórni a magokat, hogy nagyobb területen tudjon szaporodni. A leveleket szárítva, fagyasztva lehet télére eltenni. Szoktam vajjal, olívaolajjal turmixolva jégkockatartóba tenni, és úgy fagyasztom le. Házi kenyerek ízesítéséhez nagyon finom,
de fantasztikus sós rúd is készülhet belőle. A virágokat salátákba szoktam tenni, de fermentálva is nagyon finom. A zsenge magokat szintén fermentálva szoktam enni. Ezekről videót is készítek majd. Ti hogyan készítitek el a medvehagymát? Megköszönöm a hozzászólásban, megírjátok. További szép napot. Sziasztok!